Mindjárt kész. Először a narancslégen. Csinálják egy. Nem látszik, hogy ez... Rum. Elmondja. Ez a rum. Mennyit tegyek? Még egy kicsit. Na, jön bele egy csomó narancs. Ah, szó. Csak azt tanultam, hogy a piros löttyöt azt most kell betölteni, és utána a narancsokat csak. Jó. Érted? Ez a tiéd, akkor nekem kicsit kevesebb. Nem elég meleg?